Nem tudom, tudsz róla, de a bankkártyás fizetés ezen 2 óra 40-ig teljesen meg van halva. Nem tudom, hogy tudsz róla, de én már elmondtam, hogy minden utassal közöljük. Ja, bocsánat, csak nem hallottam ezt még. 27-es 51-esnek jegye van az ám. 1. A utoljára 27-51. Jó. Sírva könyörgök, nyomjál már 2-t, tehát ha ilyet, akkor 2-t nyomsz a URH-n a kézi beszélőn. 27-51 jegy az án. Nagy kombival Józsi Bálecsi. 28-67-es, beírtalak a nagy kombival a 706-os mögé. 28-67-es Józsi bácsi. Hát lehet, hogy nem azt mondtam, de azt írtam, 28-67-es. Igen. Józsi bácsi, hány percet raksz? Figyelni szoktad ugye az URH-t egyébként? Ilyen kutatásból érdemes zártam rá. Esetleg ebben tudnál nekem segíteni? És én meg folyamatosan mondom, hogy a Shell Totálnál van iratkozás. Oldalról, akkor még nincs olyan idő, amivel iratkozhatok, csak vonalban.